Sziasztok, nagyon kellemes délutánt, elképesztő napsütés és hőség, 30. báboldani gazdanapok, és megérkeztünk az Invest Gépkereskedelmi Kft-hez. Jelen pillanatban a backstage-ben vagyunk, ezt nyugodtan mondhatom, mert abszolút ilyen fesztiváli hangulat, és mellettem itt áll ugye Tóth Sándor, mint a gépkereskedelmi vezető. Köszönöm szépen, hogy a titulust befejezted helyettem, mert én bevallom őszintén, ilyen pavlovi reflex alatt a nyelelválasztásom elindult. Tehát innentől beszélni fantasztikus, zoomoljunk már rá itt, hogy mi sül ezekre a pecsenyékre. Félelmetes, félelmetes, és mondjuk el, hogy ezt a grillezőt miből raktátok össze. Stílszerűen ezt a grillezőt egy kézijárótoros kombájnak a belsejéből kiszelt rotor részéből alakította ki a gyár. Erről el kell mondani, hogy egy nagyon speciális grillező. Közel 50 személy 20 adagját egy ilyen 10-15 perc alatt el tudjuk készíteni vele. Ugye éppen itt most a tarját és a kolbászunkat sütögetjük, amit a hölgyek már itt a backstage mellett nagyon várnak. Úgyhogy igyekszünk is vele. Ez a mindennapos programunk, és én azt gondolom, hogy nagy sikert aratunk vele, mert minden nap elfogy az összeg. Woodstock! Na, azon túl, hogy van itt egy ilyen nagyon különleges szerkezet, van egy másik. Amire te azt mondtad, hogy városi terepjáróként is felfogható, induljunk el az Alfa irányába szerintem. Mert hogy egy nagy díjat kapott, ha jól tudom, ez az önjáró permetezőgép. Így van, ez az Invest Kft. Idei egyik nagydíjas, különdíjas, inkább úgy fogalmazunk, különdíjas terméke, hiszen itt az iskola kezdéssel akkor a dugók alakultak ki a városokban, hogy szükségét éreztük, hogy könnyítsünk kicsit a szülőkön, akik terhesen és tényleg nagy fáradalmak árán beviszik a gyerekeket az első osztályba. Úgyhogy itt áll ez a gyönyörű gép, ez egy hardi gyártmány, egy önjáró permetezőnek készült, de mivel itt a szezon közepén vagyunk, és éppen nincs munkája, nincs vevője ennek a gépnek, úgyhogy be lehet fogni egy városi terepjárónak is, hiszen ezzel az 1,75-ös hasmagassággal kényelmesen elsuhan az autók között ugye a városban. De tényleg így van egyébként, tehát ha megnézzük, én 1,83 vagyok, na jó, tehát nekem pont az a magasság, ami még fáj. Viszont egy nagyon-nagyon minimális mozdulattal, de vannak olyan részek, ahol így kényelmesen be tudok bújni. Úgyhogy abszolút, tehát ilyen hasmagassággal a valamelyik körúton simán lehet krúzolni, úgyhogy az autókat centizgetve. Azt kipróbáltátok már valaha, vagy ránk vár ez a feladat, csak ígérnek, hogy megtehetjük, hogy mondjuk egy kis polákkal, nem tudom mennyit megy, 110, nyílgázon a kerekek között. Mi szívesen átmenjünk a ti autótok, és nyílgázon, tudom, hogy ez egy kicsit meghaladja a 2 méter, de minket nem zavar. A gépbe pedig megbízunk, úgyhogy utána is gép lesz. Na, én ebben biztos voltam, de kívülről forogjunk már körbe azért, hogy lássák ugye összességében a szerkezetet. Nem tudom, hogy mennyire képes ez a kamera befogni, hogy pontosan miről is van szó. Nagyon szép kis jószág, és abszolút megérdemelten kapta ezt a nagy díjat. Ugye egy kicsit több komolyságot vigyünk be, az itt látható permet, ez egy 27 méteres Twin Force szórókerettel ellátott önjáró permetező, ami 4100 literes tartállyal van szerelve, ami a nyári hőségben alkalmas arra is, hogyha egy kis vizet habbal összevegyítünk, és aláállítunk bikinis lányokat, akkor kellően le tudjuk hűteni vele a társaságot. Azt hittem, hogy maradunk a komolyságnál. Hát Sándor, nagyon szépen köszönjük, jó étvágyat Köszönjük szépen a tarjához, a hölgyeknek meg a kolbászhoz. Megyünk Várkonyi Bencéhez, mert van itt még egy olyan szerkezet, ami több nemzetközi díjat is besöpört. Bence, üdvözöllek így élő adásban! Megnéztük ezt a bizonyos hardi szerkezetet, de vár ránk egy... De magas vagy, te jó ég. Ezért nem te mutattad meg nekünk a hardit, mert hogy nem fértél volna be alá. Kiderült volna, hogy mégsem olyan magas, mint kellene, de nem, ez nem így van, ez legalább olyan magas, mint ahogy a kollega elmondta. Na nézzük meg azt a bizonyos Optumot, amire szerintem most... Na, még zene is van a háttérben, mondom, hogy tiszta Woodstock van nálatok. Sütögetés, zene, elképesztően brutális gépek. Szóval itt van ez az Optum, amire, ha jól tudom, akkor több nemzetközi díjat is besöpört, igaz? Így van, pontosan ez a hannoveri agritechnikán mutatkozott be ez a masina, és azóta valóban majd minden olyan megmérettetésen, ahol részt vett, valamilyen díjjal jutalmazták. Volt ez termékfejlesztési, innovációs és mindenféle különlegességek. Na és akkor forduljunk egy picit közelebb, nézzük meg a morcos orcáját eme szerkezetnek. Ez, nem is tudom, hogy tudjuk ezt prezentálni. Fogjuk már be úgy, hogy egy-két traktor látszódjon a háttérbe. Tehát nekem olyan érzésem van, ha így ránézek, hogy megy előtte a többi gép, ő pedig utánuk megy,
felzabálja őket és kipufogja hátul, de nem? A helyzet az, hogy egyébként ez a gyártó koncepciójával is nagyjából egyezik, hiszen van már nekünk Puma márka nevű traktorunk, ami ugye szintén mégiscsak egy ragazodó nagymacska. Ez most éppen Optum névre hallgat, ez nagyjából itt arra utal ez a dolog, hogy ez két traktor méret közé került be, ami korábban nem létezett, és emiatt gondolták azt, hogy azt az érzést kelteni már a névvel, hogy hát ez az optimális megoldása a talajművelést és egyáltalán mezőgazdasági gépesítést illetően traktorfronton. Aha, nekem Optumról a Optimus Prime jutott eszembe, ugye a fővezér, mégpedig a Transformersből. Nagyon közel van a témához, hiszen a gyerekek, akik itt járnak, azok rendszerint erre asszociálnak, és hát itt ugye bujkálnak és ugyanúgy ugrándoznak, mint a televízió műsorban ezt lehetett látni. Úgyhogy valóban a mai formatervezés nagyon követi ezeket a jövőben mutató stílusjegyeket, és hát ugye jól látszik ezen a traktoron is, hogy ez, ha megnézzünk mondjuk egy 30 évvel ezelőtti kialakítást, tehát azért egyáltalán nem ilyen ijesztő és ilyen morcos, de én úgy gondolom, ha megnézzünk egy közúti autót az autópályán, az is ma már sugallja ezt a fajta attitűdöt. Ez pontosan így van. Ha jól tudom, kerestétek a kulcsát. Azért talán be lehet indítani, vagy... Hát miután ugye úgy helyeztük el, hogy azért elég jól lehessen látni, de most lehet, hogy a beindítástól esetleg tartózkodnánk, mert hogy kiesünk a fülkéből, mert most olyan az üléspozíció, hogy nehéz lenne megtartani magunkat, de egyébként ki tudom nyitni az ajtót, tehát hogyha úgy gondolod, akkor be tudsz menni, szét tudsz nézni. Ja, valahogy fölmászunk, ne hülyeskedj, ha már Jó, itt vagyok, hát akkor szórakozom. Persze, valahogy felmegyek. Nem tudom, megfogjak valamit, vagy... A mikrofon mindenképpen megkérném. És... Hát nem egyszerű, igen, tényleg, mint valami űrhajóba ülnék be, ami éppen zuhanóban van. Én ezt a kamerát lehet, hogy elkérem, csak hogy körbe mutassam, hogy mit látunk itt. Hát, ugye az élő műsor varázsa? Szoktuk mondani? Tehát próbálunk mindent megmutatni nektek. De ha van kérés, kívánság, ám legyen, tegyétek, írjátok, mi pedig prezentáljuk, hogy mit látunk. Na itt vagyunk ennek a brutális szörnynek a belsejében, és tényleg az van egyébként, hogy mondta a kollega, a kiállítás miatt ugye most orra bukunk, de azért látszik a magasság, a látogatók, természetesen az érdeklődő gyerekek, kipillantunk a szélvédőn is, a többi traktor, ami hát gyakorlatilag eltörpül az Optum mellett, brutális. Persze a konzol. Hát, na. Az a helyzet, hölgyek, urak, hogy nagyon szép is félelmetes jószágról van szó. Tök jó, hogy leszilikonoztok mindig mindent, mert hogy... Bízunk benne, valaki előbb-utóbb leperez. Köszönöm, én biztos voltam benne, hogy azért csináljátok. Tehát, hogy nektek már minden vödrös szilikont nagykeráron adnak, az tuti. És kompresszorral fújjuk szele szét, úgyhogy... Abba is biztos, vagy azzal a permetezővel. Így végigmentek szilikonnal, csillog, minden. Na uraim, nagyon szépen köszönjük. Mi köszönjük. És a lényeg az, hogy fordulunk még egyet, többen írtátok, hogy mutassátok már előről, oldalról. Úgyhogy hát itt a buli folytatódik, ezt mondhatom, nem? Ja, mindenképpen. Itt az Invest Gépkereskedelmi Kft. Standját. Na, sziasztok! Azt kérdezik, hogy az Invest Kft-nél nincs élő kívánság műsor. Élő kívánság, a zenét hallgatták a háttérbe. Hát írjátok, szerintem indítják a srácok. Persze, hogy itt semmi akadálya nincsen. Erre is van Topless lehetőség. show is indul 2 órától. Na jól van! Sziasztok! Sziasztok!